Remco kurva jól van. Na Remkom. Mit tudsz elmondani erről az egészről? Kurva jó? Jó? Na itt van a kukorica gyermeke is. Elmegy. Hello. Van vélemény. Jó, oké. Anikám. Jöttünk a Kukorica másik gyermeke. Jó, gyere Zsolti, legyen gyereknap. Már gyere. Várjál. Gyere. Gyere már. Gyere már, én is beálljak a kukoricába. Mi? Anita veszi, odaadom neki mindjárt, gyere be. Induljatok már! Gyerek, ne szadakodjatok! Na, de ne nyomd le semmit már meg. Meneküljetek a sarlók előtt! Nyúlik egy besétel. Nem. Nem. Nem, igazán nem harcolna annyira az életért.